Kovács Réti. Ezt nem tudom melyiké, mindjárt megsorsolom, figyeljél. Mindjárt megsorsolom. Boldog eltávozást! Boldog eltávozást, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok első sorban. És reméljük, szeretettel várok titeket tudósra, úgy érezzétek, hogy rosszul bánnak veletek valahol máshol, a messzi távolban, akár a Honvédnál, akár az MTK-nál, én várlak vissza veleteket. Jó, urak? És sok szerencsét kívánok, érezzétek jól magatokat. Kornél bácsi nem tudott eljönni. Urak, jöjjön még ide! Luki! Lukás! Nem, az döntő nyugat. Álljunk ide egy nőt, azt énekeljünk ide egy jó kis újpesti.